Ја имаме честа со нас во Скопје да биде Кристина Тот на промоција на нејзината одлична книга за деца "Приказни од облаци". Кристина Тот не е тука прв пат, туку во Македонија доаѓа неколку пати, па би сакала да прашам Кристина какво е нејзиното искуство од Македонија, како поминува тука, дали има нешто сменето од минатите пати кога била до овој последен пат, кога е овде. Ez a harmadik alkalom, hogy Makedóniában jövök. Legelőször a Strugai Nemzetközi Irodalmi Fesztiválon voltam, és ezzel egy időben az Ili könyvkiadó bemutatta egy könyvemet. Ez volt a Pixel című könyv, itt Skopjéban volt a könyvbemutató, utána pedig elutaztunk Strugába. Második alkalommal az Akvárium című könyvemet mutatták be, most pedig egy mesekönyvvel vagyok itt. Most csak itt voltam a fővárosban, most tudtam egy kicsit jobban körbenézni, mert az utolsó alkalommal inkább az utazásra koncentráltam. Tegnap a Nemzeti Galériában voltam, és megnéztem Kandowski gyönyörű képeit, lenyűgözően szép volt, több órát eltöltöttem ott, meg sétáltam a régi bazárban és az öreg városnegyedben. Nagyon sokat változott ez a hely, fantasztikus jó kis kávézók nyíltak, friss, fiatalos helyek vannak, és nagyon vágyom rá, hogy legközelebb megint visszamehessek Ohridba. Nagyon szerettem Strugát is, egy csodálatos nyaralóhely, de Ohridot egészen lenyűgözőnek találtam. Кристина, вие почнавте со пишување поезија, потоа продолжувате со пишување проза, драми, книги за деца и така натаму, значи сте се испробале во пишување на различни жанрови. Дали имате некој жанр во кој што најмногу се наоѓате себе си? Дали користите можеби различни пристапи кога пишувате во еден или во друг жанр? Дали можете да ни кажете нешто во врска со тоа, кој жанр најмногу ви лежи и како пишувате во овие различни жанрови? Így van, eddig 35 könyvem jelent meg, és valóban először költészettel kezdtem, és kb. 10 verses kötet után váltottam prózára. Most párhuzamosan jelenik meg időnként prózakötet, időnként verses kötet. Szoktam egyébként dalszövegeket is írni, és írtam színdarabot is. A gyerekkönyv az nekem mindig a jutalomjáték és a pihenés. Amikor egy nagyobb prózában vagyok, és egy kicsit ki akarok ugrani belőle, akkor általában folytatom a gyerekkönyvet. Most egy sorozatot írok egyébként, Malac és Liba a főszereplője, és ezek nagyon humoros történetek. És amikor egy hosszabb, sötétebb sztoriban élek mondjuk hónapok óta, akkor az mindig egy váltás, és utána könnyebben tudok az előzőre koncentrálni. Tehát én folyton írok, és írás közben azzal pihenek, hogy váltogatom a műfajokat. Annyi a különbség, hogy amikor gyerekkönyvet írok, akkor mindig mondjuk a saját gyerekeimre gondolok, vagy egy konkrét gyereket képzelek, míg a felnőtt szövegeknél nincsen elképzelt közönség, hanem mindig arra koncentrálok, hogy a lehető legpontosabban kövessem az előre elgondolt struktúrát. A dalszöveg pedig megint egy külön pihenés, mert kapok esetleg egy kész dallamot, a fiammal is szoktam egyébként együtt dolgozni, és akkor napokig hallgatom, próbálom így kitalálni, hogy ehhez milyen szöveg illenék, és ez is a pihenésnek tulajdonképpen egy fajtája. Главната хероина во Приказни за облаци, Лили, е секогаш солидарна и секогаш подготвена да им помогне на другите. Исто така и вашите приказни за деца, но и општо литературата за деца обично завршуваат со решавање на некој проблем со некоја оптимистичка нота на крајот. Дали сметате дека книгите за деца треба да завршуваат со ваков оптимистички тон секогаш и дали во таа смисла во споредба со книгите за возрастни има разлика, односно дали вашите книги за возрастни исто така зборуваат за солидарноста, дали завршуваат оптимистички или можеби книгите за возрастни имаат да речеме по-сериозни теми, можеби по-заканувачки temi, dali se poszúrolni? A gyerekkönyvekben gyakran szerepelnek olyan főhősök,
ismerősök, akik valamilyen problémával küzdenek. A következő könyvem is, ami szeptemberben jelenik meg, olyan gyerekekkel foglalkozik, akik valamilyen szorongással küzdenek a hétköznapokban. Nem kell nagy dolgokra gondolni, többnyire olyasmi kell, amikkel mi is küzdöttünk gyerekkorunkban. Például van egy kisfiú, aki bepisil éjszaka, vagy egy kislány, akit csúfolnak a többiek. Ezek olyan dolgok, amelyekkel mi gyerekeink is szembesülnek, és igyekszem a történet végén valami feloldást kínálni, valami megoldást. A felnőtt történeteknél egészen más a helyzet. Ott azt szoktam gondolni, hogy egy felnőtt olvasó az elbírja azt, hogy ne érkezzék megoldás. A felnőtt könyveknél inkább azt szoktam gondolni, hogy az irodalom az nem megoldásokat javasoljon, vagy feloldást, hanem tegyen föl kérdéseket, és nagyon gyakran a novellákban, vagy a regényekben nyitva hagyom a történetet, nincs egy megnyugtató, pozitív lezárás. Ez tényleg egy kicsit más, mint a gyerekkönyveknél, mert úgy érzem, hogy a gyerekolvasónak közvetlenül szüksége van valami fajta megnyugvásra a történet végén. Tehát nem lehet úgy elengedni a gyerekolvasót, hogy ne kapjon valami megnyugtató kapaszkodót. Ráadásul ebben a korban szerintem fontos, hogy a történeteken keresztül a gyerekek megtapasztalják azt, hogy nincsenek egyedül a világban a saját szorongásaikkal, félelmeikkel, és ehhez nagyon nagy segítséget tud nyújtani az irodalom. Versnél pedig tulajdonképpen egyáltalán nem szoktam ilyesmin gondolkozni, hiszen ott nem egy történetről beszélünk, amelyik A pontból B pontba tart, hanem inkább hirtelen belekerülünk egy világba, és azzal kell az olvasónak azonosulni. Nagyon örülök, hogy harmadszor is itt lehettem Skopjeban, és nagyon remélem, hogy hamarosan visszatérhetek, és bízom benne, hogy lesz még majd fordítás, és alkalom, hogy visszajöhetek ide. Most pedig elmegyek, és veszek itt az óvárosban egy ilyen hatalmas fagyit.